Mostan rátérünk tulajdonképpen a bioelektronikára, és a kiinduló pont tulajdonképpen az, hogy az élő szervezet egy strukturált víz. Tehát az élő szervezetünknek, az élő szervezetnek körülbelül a 90%-a víz, az idővel az csökken, de lényegtelen, tehát a túlnyomó többsége víz. Most, hogy mi történik az élő szervezetben, azt a víz tulajdonságai határozza meg. Most ezek a tulajdonságok két részre oszthatók. És a bioelektronika pontosan erről a két szemléletről szól. A vízben vannak protonok, vagyis a víz tulajdonképpen protonok és elektronoknak a tartálya. És ezek a protonok és elektronok a vízben viszonylag elég szabadon mozoghatnak. És az egyik molekuláról a másikra átmehetnek. És amikor protonok mennek át egyik helyről a másikra, egyik molekuláról a másikra, akkor a szakemberek azt mondják, hogy savbázis reakciók jönnek létre. Az elektronokkal ugyanez a helyzet, amint látni fogjuk mindjárt. Amikor az elektronok átmennek, akkor oxidó-redukciós folyamatok játszanak le a szervezetben. Az elsőt az orvosok nagyon jól ismerik, és a szakemberek, és a másodikat már kevésbé. De viszont a kettő egymást nagyon jól kiegészíti. Most mi az egésznek az alapja, tehát ami a legfontosabb? Elnézést kérek, itt néhány képletet vagyok kénytelen leírni, de nem baj, hogyha valaki nem is érti a kémiát, akkor is eléggé jól meg fogja ezt érteni. Tehát amikor veszünk, nem tudom, ez nem valami jól működik, talán ez jobb lesz. Ez jobb, így van. Két szomszédos vízmolekula, és az egyik vízmolekuláról egy hidrogén-ion átugrik a másik vízmolekulára. Átmegy a másik vízmolekulára. A proton micsoda? A proton a hidrogén atomnak a magja, egy elemi részecske, aminek az elektromos töltése egységnyi és pozitív. Most ez a proton, amikor átmegy, akkor itt egy hidrolizált proton keletkezik. De ez az molekula, amelyik elveszítette a protonját, ez átalakul hidroxid molekulává. Viszont ez a jelenség kétirányú. Ezt hívják kémiai egyensúlynak. Vagyis a kémiai egyensúly azt jelenti, hogy ezeknek az elemeknek, tehát ezek ionoknak a koncentrációját, a egymáshoz való koncentrációját egy nagyon egyszerű egyenlettel lehet leírni, és ez pedig a következő. Nyári leírom. Hogy a hidrogén ionoknak és a hidroxid ionoknak a koncentrációjának a szorzata egy állandó. Ezt nevezik az autoprotolízisnek, vagyis az önprotolízisnek az egyensúlyi állandója, és ez egy nagyon kicsi szám. 10⁻14. Az olyan kicsi szám, hogy egy nullát leírunk, utána egy veszőt, és akkor még 13 nullát utána írunk, és utána jön még egy egyes. Tehát ez egy nagyon, de nagyon kicsi szám. De minden esetre egy véges mennyiség. Ami azt jelenti, hogy amikor a protonoknak a koncentrációja nő,
akkor az hidroxid ionoknak a koncentrációja csökkent. Tehát ez mint egy mérlegnek a két serpenyője, ez úgy működik. Most nyilvánvaló, hogy amikor a vegytiszta vízről van szó, vegytiszta vízben, amikor ez az átalakulás létrejön, a vegytiszta vízben egyenlő mennyiségben fog, ezt így is lehet írni, hidrogénion és hidroxidion keletkezni. Tehát ami azt jelenti, hogy a koncentrációjuk egyenlő, és ebből, tehát ennek a négyzetgyöke tulajdonképpen, ez a 10⁻14 ennek a négyzetgyöke 10⁻7. Na most, hogy ne ilyen koncentrációkkal dolgozzunk, Sørensen, tehát a ...1913-ban megalkotta a pH fogalmát. Ami nem más, mint a hidrogén-ion koncentráció reciprok értékének a 10-es alapú logaritmusa, tehát logaritmus, de ezt úgy is lehet leírni, hogy mínusz logaritmus H plusz. Tehát nyilvánvaló, hogy amikor a mínusz logaritmus 10⁻7 alkotunk, tehát vegytiszta vízről van szó, tehát a tiszta vízben a pH egyenlő 7-tel. Tehát ezt nevezik semleges víznek. Na most nyilvánvaló, hogy akkor, amikor a koncentráció, a hidrogén-ion koncentráció növekedik, akkor a pH csökken, és tulajdonképpen hogy lehet a hidrogén-ion koncentrációt növelni? Méghozzá sav hozzáadásával. Tehát a savak tulajdonképpen protont adnak. Tehát a savak proton adó anyagok. És a víz, ez az érdekes, a víz mint egy hatalmas tartály, ami elfogadja a protonokat, addig, amíg a bázisok pedig proton elnyelő anyagok. Tehát, hogyha egy bázist belevezetünk a vízben, az a bázis a protonokat elnyeli. És így, de viszont ez az egyensúly, amiről itt beszéltem, ez mindig fennmarad. Tehát ez egy nagyon, de nagyon fontos valami. Tehát így akkor most már megtaláljuk a pH skálát. A pH skála, tehát itt van, de így szemléletesen le fogom írni. Tehát itt van a 7, és itt van a 0 mondjuk. És a másik véglet, az pedig a 14. Most itt van a semleges oldat. Tehát, hogyha egy vizes oldatnak a pH-ja 7, akkor mondják, hogy semleges. Most, hogyha egy bázist oldunk be, például szódabikarbona. A szódabikarbona egy gyenge bázis, azt beoldjuk, akkor a proton koncentráció elkezd csökkenni. És akkor lúgos anyagokról van szó, tehát itt vannak a lúgos közeg.
Addig, amíg, hogyha savat teszünk például, kicsavarjuk a citromlevet, vagy pedig egy kis ecetet öntünk a vízben, akkor a pH értéke lecsökken, azért, mert a proton koncentráció, vagy proton aktivitás, most arról beszélnek, proton aktivitás, föl fog emelkedni. És ez lesz a savas közeg. És ez a semlegességi pont. Tehát a pH a semlegességi pont. Amit eddig elmondtam, ezt minden kisiskolás ismeri. Tehát ezt tanítják mindenütt a különböző egyetemi karokon is, tehát semmi újat ezzel nem mondtam. Ezzel szemben, ami most jön, ez még az egyetemi karokon sem oktatják. Ez pedig a következő. Tehát a kettő közötti párhuzam nagyon, tehát itt az elektron, itt elektroncseréről fogunk beszélni. Most ebben az esetben mi az elektroncsere? Tehát ezt a képletet, tehát ezt az egyenletet, ja, igen, elnézést, ezt az egyenletet az elektroncseré esetében is le fogjuk írni. Tehát itt van egy vízmolekula és egy másik, és itt is egy egyensúly fog kialakulni, és az egyik vízmolekuláról 4 elektron átmegy a másikra. Ez még a vegytiszta vízben is így van. Tehát ez mindenütt így van. És akkor mi fog keletkezni? 2 hidrogén molekula, H2, ez a hidrogéngáz különben. Tehát gázhalmár, de a hidrogéngáz vízben nagyon jól oldódik. Tehát tulajdonképpen ez a hidrogén, mint oldott állapotban lesz a vízben. És amikor a vízből hidrogén keletkezik, akkor marad az oxigén. Tehát 2 hidrogén, mert H2O a víz képlete, tehát 2-szer annyi hidrogén molekula fog keletkezni, mint amennyi oxigén molekula. És nagyon érdekes, hogy itt pontosan ezt az egyenletet le lehet írni, tehát azért mondom ezt el, nem, hogy túlterheljem önöket, hanem megmutassam azt, hogy ezek olyan egyszerű dolgok, hogy az általános iskolában kellene tanítani. Nem tanítják. Mindegy. Hát szóval a következőről van szó. Tehát a víznek az autoelektrolízise, vagyis ez tulajdonképpen a víznek az elektrolízise. Tehát amikor a vízet elektrolizáljuk ebbe a készülékbe, ez a készülék, ebbe a készülékbe, ez a folyamat is lejátszódik tulajdonképpen. Ezt most látni fogjuk a valóságban. Tehát amikor elektrolizáljuk, akkor a víz bomlik, és hidrogén és oxigén keletkezik, ami oldatban marad. Hogyha már túl sok keletkezik, akkor hát kis buborékok formájában felszabadul. De ezt is tulajdonképpen egy egyensúly szabályozza. És pedig a következő. És ez is egy állandóval lehet jellemezni, és ez pedig a 10⁻84. Értik most már, hogy miért vagyunk a homeopátia tartományában? Tudnék, 10⁻23 alatti, -23 alatti koncentráció, az már olyan, hogy egyetlen molekula sincs már az oldatban. Tehát itt, amikor ilyen koncentrációkról beszélünk, akkor 100%-ig a homeopátiában, méghozzá a Hahnemann-féle hígításokban vagyunk már nem is. Tehát, és ez nagyon érdekes tulajdonképpen, itt is ugyanarról van szó, de itt már nem beszélhetünk koncentrációról. Tehát akkor, amikor a vízben, a vegytiszta vízben megpróbáljuk határozni azt a
hidrogén mennyiséget, ami spontán keletkezik, mert hát ez egy spontán reakció, akkor minden 30 000 literben találunk egyetlen egy hidrogén molekulát. És ez magyarázza azt, hogy amikor bevezették a pH-val kapcsolatos fogalmat, a tudományos világ először elfogadta, aztán később nem. Most itt a következőkről van szó, hogy a vegytiszta vízben a hidrogén koncentráció az egyenlő kétszer az oxigén koncentráció. Miért? Mert a víz két hidrogént tartalmaz, és egy oxigént, és ennek a mennyisége 10 a -28-on. Hogy kapjuk meg ezt az értéket 10 a -28-on? Az 10 a -8 ennek a konstansnak a köbgyöke. Ennyi az egész. Most 7 évvel Sørensen után, tehát Sørensen 1913-ban megalkotta a pH-nak a fogalmát, ami nélkül a kémia elképzelhetetlen lenne, és a találmányok mindig a maguk idejében jönnek. És 1920-ban Clark megalkotta, tehát 1920, az RH2 fogalmát, amit ő RH-nak nevezett. De későbbiekben Franciaországban, ahol nagyon sokat foglalkoztak vele, rájöttek, hogy pontosabb, sokkal jobb, az RH2 az jobban fedi a valóságot, mint az RH, de tulajdonképpen ugyanarról van szó, és mi az RH2? Nem más, mint a hidrogén koncentráció reciprok értékének a 10-es alapú logaritmusa, és itt is ugyanazt az egyenletet fel lehet írni, tehát mínusz logaritmus H2. És nyilvánvaló, hogy a vegytiszta vízben, ez a különbség, ami azt jelenti, hogy a vegytiszta víznek az RH2 értéke 28. És megállapíthatjuk így, hogy tulajdonképpen az RH2-t is egy tengelyen ábrázolhatjuk. A tengelynek van egy nullapontja, ez az RH2 egyenlő nullával, majd meglátjuk, hogy ezzel a készülékkel kapcsolatban, hogy érünk el erre az értékre. Van egy közepe ennek, és ez pedig a 28. Ez a vegytiszta víznek az RH2 értéke, és van egy maximális értéke, de itt aszimmetrikus, ott szimmetrikus. Miért? Tudnélik, a hidrogén és hidroxid koncentráció egyenlő, addig, amíg itt az oxigén koncentráció kétszer kisebb. Tehát ezért van. Tehát itt ez pedig a 42. És ennek egy nagyon érdekes következménye van, hogy amikor egy vízben valamilyen módon, hát itt meg fogjuk ezt tapasztalni, elérünk az RH2 nullához, akkor a vízből hidrogén szabadul fel. Hidrogéngáz szabadulhat fel. Nem szabadul fel, de szabadulhat fel. Amikor elérünk a RH2 42-es értékhez, akkor itt oxigén. Ezt úgy hívják, hogy naissance, vagy naissance, hidrogén, naissance, oxigén, ami tulajdonképpen nem határoz meg más, mint a víznek a termodinamikai stabilitási határait. Tehát a víz nem létezhet RH2 alatt, RH2 nulla alatt, és RH2 42 felett.
És itt is hasonlóképpen, amikor az RH2 0 és 28 között van, akkor redukáló közegnek nevezzük. Ennek van egy másik neve is, antioxidáns. Redukáló vagy antioxidáns. Erre még visszatérünk, tehát itt most már kezdik érteni, hogy miért fontos a bioelektronika a gyógyításban, mert ez antioxidáns. Most itt a másik oldalon pedig van az oxidáló közeg, az oxidáló közeg, és ennek is van egy neve, amit a tudósok ismernek, és ez pedig az úgynevezett lélegző folyamatok közege. Tudálékos szóval ezt aerobnak hívják. Tehát az aerob környezetet nem az határozza meg, hogy oxigén van benne, vagy nincs, látni fogjuk, ez egyáltalán nem így van. Csupán az határozza meg, hogy az RH2 28 és 42 között van. Ennek pedig ezt úgy hívják, hogy anaerob. Tehát anaerob vagy antioxidáns közeg. Tehát a kettő között, ahogy észreveszik a két táblán, tulajdonképpen ugyanaz van. Tehát a oxidóredukciós reakciókat és a savbázis reakciókat ugyanazon formalizmussal, matematikai formalizmussal, tovább lehet nevedni, de azt nem akarok belemenni, lehet leírni. Ha ezt leírtuk, akkor érthetővé válik az a nem teljesen normális jelenség, hogyha föllapoznak egy általános kémiai szakkönyvet, legyen az tankönyv, egyszerű általános iskolai tankönyv, vagy középiskolai tankönyv, vagy egyetemi, vagy pedig a legmagasabb színvonalú szakkönyv, a oxidóredukciós és a savbázis reakciókat két különböző fejezetben tárgyalják. Miért? Mert ezt nem ismerik, nem akarják elismerni. Pedig Clark már 1920-ban ezt kifejtette, és végül egy valóságos, tudományos inkvizíciós pert indítottak az Egyesült Államokban, az American Chemical Society-nak a keretein belül, és végül Stalin előtt már Clark önkritikát gyakorolt az egész tudományos világ előtt, és azt mondta, hogy az RH fogalmát felejtsék el. Szerencsére nem felejtették el. Tehát annak ellenére, hogy mondta, hogy felejtsék el, nem felejtették el, és tovább fejlesztették Európában is. Például itt Magyarországon Erdei Grúz Tibor és Szai Géza könyvében biztos ismerik ezt a könyvet, Elméleti fizikai kémia. Még az 1958-as 58-as kiadásban, amit én is olvastam, még az RH2 le van írva, és redoxi indikátorokról beszélnek, tehát ott tulajdonképpen ott még ismerték, talán ezt nem ismerték, tehát ezt a részét nem ismerték, de attól függetlenül a fogalmat, mint ilyet, ismerték. Aztán később, az 1960-as évek elején az Egyesült Államokban egy Bockris nevű elektrokémikus egyszerűen kijelentette, hogy tulajdonképpen az RH2-t potenciál mérésekkel, amit itt majd mérni fogunk, tehát a ORP mérésekkel lehet kimutatni, és az egyszerűen lehetetlen, hogy például tiszta vízben, ahol a hidrogén koncentráció 10-28-en mol pár lit, hogy ennyi hidrogén mennyiség az elektródnak a potenciáját képes meghatározni, ez lehetetlen. Úgyhogy ezt le kellett söpörni. Nagyon érdekes, hogy még ezután dolgozta ki Louis-Claude Vincent
a bioelektronikának az alapjait, és a NASA rájött arra, hogy ezt nagyon jól föl lehet használni, és a bioelektronikméter az belekerült az első kozmonautáknak a felszerelései közé. Aztán később onnan is kikerült.